Újabb reggeli, újra egy benzinkúton. Napfelkelete csodálatos. Nézzük a mai napot. Szevasztok, jó reggelt! Elindultam a szállásról, megálltam az első molkúton, az első reggeli szokásos tankolásom is megvolt. Mai cél, már az este foglaltam is Nyírbátorba szállást, úgyhogy az határ mellett, hogy leterveztem, olyan kicsit keményebb lesz, mint az első két nap, az olyan 650 km-es etap lesz. Az időjárás jónak mutatkozik, semmi probléma, kaja mög volt, úgyhogy üljünk föl a motorra, nem, fölülök a motorra és elindulok. Azt tervezem, hogy azért a bazilikához úgy láttam tegnap, hogy föl lehet egész jól menni, úgyhogy fényképet lövök, utána indulok el Szob fele. Most a jó. Tegnap itt tele volt, úgyhogy ma meg nincs senki. Egy gyors képet belövünk. Arra leszek kíváncsi, hogy mikor, meg sem néztem, hogy mikor van kompindulás. Remélem, hogy 6 óra után valamit indítanak. Nem 8-kor indul a komp, mert akkor becomiztam. Nagyon nyugodtság, ez egy kicsit furcsa. Oda lövök addig egy képet, majd mindjárt megnézem, hogy mikor indul ez. Akkor a mai utat. Tulajdonképpen ezt lehet ma indulásnak nevezni, mert átértem a komppal Szobnál. Épp a srác mondja, hogy ez jövőre meg fog szűnni valami Ipoly híd miatt. Úgyhogy lehet, hogy túl sokat már most ezzel a komppal nem fog közlekedni. Öltözés. És akkor hajrá, GPS belőve. Go! Úgy látom, azért egy kis pára is befigyel. Mindjárt látszik a kicsit a dombok, a völgyek a hegyeknek. Aha, jó a terület. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want. Right by that energy, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Lassan odaérek, hogy picit most már elmondhatom, most már hegyeknek látszódó képződmények. A salgótartó
variánt Szered összekötő út. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the news off. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as Ez jó volt. Pici látványosság már most bejött a történetbe. Ez tök jó néz ki, ezt mindig figyeltem, ott van egy ilyen szalamanra bele rakva a hegyoldalba, az nagyon jól néz ki. Kemény 40-nel megyök állva. Komoly a szerep. Talán felújítás van, remélem elengednek. Az utasok azt mondták, hogy nyugodtan, ha itt a patkán elbírok gurulni, akkor megengedik, úgyhogy nem kell nagyot kerülni, meg kurva nagyot kellett volna kerülni az útirányomhoz képest. Azt mondta, hogy a 400 méter út van legurítva. Na jó van, elmegyek így rajta szépen. Track of them all, from people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time to fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst.
thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day. Határszög. Szintén szlovák-magyar határ. Szlovákia fel a táj viszont gyönyörű. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden... Nagyon a kanyarokat nem lehet bevenni normálisan, mert nem tudhatod, hogy szemből jönni valaki, mert körülbelül egy sávos út. Egy elég full off-road útra vitte aztán a GPS füzér fele. Inkább úgy vagyok ele, hogy azt az utat akkor kihagyom. Maradjunk az aszfalton, mert még mindig van 350 km-en már, aztán fél kettő. Úgyhogy pici visszafordulás, aztán 4-5 km-es kerülőhez így, de hát ez benne van a pakliban. Szentén Agárdon vagyok. Már vagy 30-40 km jövök ilyen szaron. Már most a tököm tele van vele, megmondom őszintén. Egyszerűen nem lehet, 40-nél nem lehet jobban menni rajta. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Egy újabb komp. Oh. Lónyán is meg volt a pompátkelés. Mivel ez a harmadik komp volt a mai nap, bízok benne, több nem lesz. Egyetlen egy dologra kell figyelni. Másik megyékbe, nyugaton, tele volt varga. Úgyhogy megmondom őszintén, a falu tele van kisebbséggel, pici gyerekek szaladgálnak az útszélén. Majd megpróbálom fölvenni a következő településeken. Brutális. Mindenütt a fekete gyerekek szaladgálnak. Már voltunk félmeztelen szaladtak. 23 fok van, ő nekik van, lehet, hogy az meleg. Hihetetlen. Mondom, hogy tele van kisebbséggel minden. Brutális. Egyedi fekete szemek, cigányzenekar. Lehet, hogy van itt még most is. Úgy gondolom, megérkeztem a
szálláshelyemre, Nyírbátor. Mai nap is véget ért. Helyzetjelentés. Nyírbátorban vagyok. Kivettem egy szállodai szobát, még ezt tegnap lefongoltam a Bookingon, 5200 forint volt, körülbelül annyit is ér, így a háttérben elég ez, amit látok belőle. Elmentem, kajáltam, 7 óra után értem ide, viszont a mai nap az kicsit húzósabb volt, mert 663 kilométert nyomtam le. A konzekvenciát, amit le tudok belőle venni, a Tiszának ezen az oldala, mi oldalunk, botrányos az út minősége. Szinte vállalhatatlan volt, amikor azt éreztem, hogy nem mondani fogom magamhoz haza, veszem az irányt, azt elég volt. A Duna-Tisza köze az nem rossz. Az a Salgótarján, Ózd, Sátoralja, Újhely vonal, az teljesen jó volt, élmény volt motorozni, az hibátlan volt az út. Esztergomtól Szobig, az ugye az pici szakasz, az említésre méltatlan. Úgyhogy de megcsináltam ezt a mai szakaszt is, teljesen hiba nélkül minden, hónap reggel pedig az utolsó etap jön, az olyan 400 km körülbelül, még azt is meg kell szerkesztenem a térképen. Úgyhogy nagyon elfáradtam, úgyhogy most egy kicsit lerakom magamat, majd hónap folytatás.